Azt a kurva bazd meg. Azt a hangot, úr. Azt a kurva eget. Azt a hangot, Vici. Azt a kurva anyját. Azt a macskos élet. Jó, egy csak buksi. Tetszik neki az út. Gondoltad? Gondoltad. Nagyon faszom letilt. Bám félvárni! Milyen gyorsan vág, bazd meg. Azt a kurva eget, bazd meg. De amúgy én nem vagyok hajlateső tőle, mert... Te az... Hát azért gyerek. Nem egy Trabant. Szívükkel menjek haza. Jó, hát most nem tudom, mi az átlagfogyasztás, de 14-2. Azt az a hang, geci. Csak a betegségben van még izész, nem fej, nagyon lóg. Azt a kurva élet. Majd az elharrizba. Azt a kurva. Megnézzük a félnöket. Itt a háza. Ó. Ja. Vettünk egy kanyart. Még szeretnék a faluba, aztán ne sokáig. Giorgino. Egy éjfélkor meg... Aha. Jaj. Jaj. Mi nem ért? Bából még nem ért haza? Azt a nagyon kurvét. Teljesen nem normális. Akkor jó van. Milyen hangja? Hát ez kész. Azt a kurva eget, geci. Szép. Az oszlopnál valakinek hiányzott. Szép. Azt a beteg ágyat, egy jó mesterem. Fasza. Azt meg nem gondolkodik a kurva életben. Olyan kis volt mögöttünk. Azt a kurva eget. Fasza, mehet. Úgy érzed? Hát nem fogja megcsinálni az automata bazen. Hogy sikír, basszus. Az igen, Atléta vigyázz, érde. Jajjaj, az anyádra nézd, az igen. Szép. Ezért füvet adjuk neki, nem? Hát elég erőidő. Azt tudva élek. Szép. Vagy a tárcsa kurva hullámos. Szarrá van fékazva, az lehet. Hogy olyan a gyerekkel játszik? Hogy élvezik? Befűtött. Addig, hogy fűtés van, addig víz is van A benne. gyerek rendőrök. De az? Ez nem de rendőr. Azok, azok. Szerintem megyünk.
Megkitolták az arcukat. Meg vannak még a nyomok, ott van, de szép. Azt a kurva életeket. Oda elváltja, bazd meg. Azt a kurva eget! Vagyunk az udvarba. Jó, bro, faszak. Jó. Ezt nem lehet megunni, bazd meg! Oda ezt a dob csuktam le. Rágulattam seggel, hogy beszarul. Most fék se. Ja. Az még beindexel. Szevasztok. Mi van? Ez mit találsz? Nehogy elásd magad. Nem fogom. Te is hova? Mi a fasz? Hova megyünk? Ja. Most harmadikban volt, bazd meg szerencsétlen. Majd hoppá, menjél csak. Az öreg toj-toj. Szevasz, öcsi! A faszra fogok. Nem akarok velük összefutni. Cső! Még voltam kell. Azt a kurva istenit. Csinálunk megint egy gumis felvételt? Azonban nem bírsz, nem blikkelsz, mire átveszíted. Ja. Kibaszott szép hangja van. Adja, osz! Én nem faszak. Elfogyott a kezem, gyerekek. Jó esetén. Nem vagy az Attila. Az álomgép. Red Dragon. Hoppa leszi. Hoppa leszi! Maradj. Lesz. Más már vissza egyesbe. Mennyi karban? Találkozó van egy gyerek. BMW van például. Szép. Mi van erre? Falu kútja. Tényleg. Nézd az Attilát, figyelj, mit tudod, rókát fogod? Életbe geci. Szép. Vagy nyugodjon vissza szegény. Persze. Azt a kurva eget. Ági kellene dicséret lesz. Igen. Kiszállunk amúgy? Ja, tényleg.